Szedd fel magad, és áruld el valódi nevet. Van neved, ugye? A nevem Gladiátor. Hogy merészelsz hátat fordítani? Rabszolga! Tedd le a sisakod, és mondd meg a neved. Maximus Decimus Meridius vagyok. Az északi seregek parancsnoka, a Félix légiók hadvezére. Marcus Aurelius hűszolgája, mint halálig. Egy meggyilkolt fiú apja. Egy meggyilkolt asszony férje. És bosszút állok értük. Míg élek, vagy azután.